ilyen határozott hangot hozzá. Kicsit remeg a kezem. Azaz. Nagyon jó. Na, próbálkozhat akkor. Asszisz. Aha, egyes. Varázspálcát? Nem igaz. Vinj. Nincs meg. Nem kikennék kéne még nagyobb halva. De kéne zárni. Mert csak az egy túlspirál. De érted, itt, ez húl, de ez meg fegyelmezett. Mondjuk lehet, hogy pont ez a jó akar. Kicsit, kevésbé fegyelmezett. Nagyon jó. Ne igazodj, soha ne igazodj a birtelé, mindig a kutyát küldje. Ja, mert mennék rá. Érdekesen volt. Nem baj. Majd a következőben. Óráz.